Kezdődött a tané, a Vasz vármegyeié, eszélykörzön, BL a technikum és kollégiumban. Böszöszkine Szamszafjad hájondapa. Ezelőtt csengettek be először a Szent Gotthárdi szakképzés történetében. Ezünk lerangfeltéve volt, a hagyományok köteleznek, hogy folytassuk őket, és az évfordulót pedig méltó módon megünnepeljük. A ráhangolódás szerdán a Legyünk közösség programma folytatódik, hogy a közösségért. Kovácsolódás feladatai várnak az iskola osztályaira. Köszöntjük új tanulóinkat, különösen a direncék folyamosokat, és várjuk a további beiratkozókat is. A felnőtt oktatás területén a cukrászgép és DNC forgácsoló, pincér, vendégtéri szakember, szakács és villanyszerelő szakmákban még van lehetőség csatlakozni az induló ingyenes képzésekhez. Ahogy mondani szoktuk, valaki vagy bélás volt, vagy bélás lesz, csak még nem tudja. Ráhangolódás szerdán a Legyünk közösség programma folytatódik, hogy a közösség. Kovácsolódás feladatai várnak az iskola osztályaira. Köszöntjük új tanulóinkat, különösen a pilancér folyamosokat, és várjuk a további beiratkozókat is. A felnőtt oktatás területén a cukrászgép és CNC forgácsoló, pincér, vendégtéri szakember, szakács és villanyszerelő szakmákban még van lehetőség csatlakozni az induló ingyenes képzésekhez. Ahogy mondani szoktuk, valaki vagy bélás volt, vagy bélás lesz, csak még nem tudja. Megkezdődött a tané, a Vasz vármegyeié, eszélykörzön, hogy billentyűt